Sziasztok, kedves nézők! A kezemben látható egy leginkább CD tartóra emlékeztető doboz, tároló, Bose felirattal, ami magával vonja azt a következtetést, hogy nem a klasszikus kompakt lemez található benne, hanem egy hangtechnikai termék, egy hangeszköz. Na jó, nem kerülgetjük tovább a forrókását, ez egy Bose QC30 vezeték nélküli fülhallgató, ami aktív zajzárral rendelkezik, és 100 000 forintba kerül. Mit? Miért? Hogyan? Sok kérdés, amit meg kell, hogy most válaszolunk nektek mai rövid videónkban. A QC30, ami Quiet Control 30-nak felel meg, ellentétben a nagyméretű fejhallgatóval, ami Quiet Comfort, egy nyakpántos kialakítású dizájnt kapott, ami néhány évvel ezelőtt látott napvilágot egyes távol-keleti nagy nevek jóvoltából. Ennek kétségkívül vannak előnyei és hátrányai is, de erre mindjárt visszatérünk. Van itt egy kibekapcsoló gomb, két állapotjelző LED társaságában. Lent egy kis gumifedél mögött van egy micro USB, töltésre szolgál, és két darab kb. 20 centis masszív kábelre került a hangszórókamra, illetve egy három gombos mikrofonos headset modullal ellátott rész, amin van még két gomb, amelyekkel a zajzár erősségét tudjuk ezen az egyéb iránt NFC-s terméken variálni. A komfort tekintetében mindenképpen előnyösnek mondható ez a rész, ami a fülbe illeszkedik. Ez a puha szilikon valósággal belefolyik az ember fülébe, és egy nagyon kényelmes, légies, könnyed érzetet biztosít, úgyhogy egyáltalán nem frusztráló, nem érezzük azt, hogy feszíteni a hallójáratot, hiszen nem is nyomul bele annyira a hallójáratba, éppen hogy csak ráfekszik. Úgyhogy ez a rész piros pontot érdemel. Az igaz, hogy egy kicsit kiáll, ami mondjuk téli időjárásban, ha ráhúzok egy sapkát, akkor érdekes lehet, de ebbe most inkább nem menjünk bele. A nyakpántot illetően már jóval szubjektívebben lehet csak nyilatkozni. Hogyha az ember csak jön, megy, ül, stb., akkor ennek igazából nincsenek annyira negatív lejárói. Ha viszont mondjuk valaki sportol és szeret járni, futni, akkor ez a föllemozgó nyakpánt elkezdi csapkodni az ember kulcsontját, és az már nagyon idegesítő. Úgyhogy például sportolóknak bármennyire is vonzó a vezeték nélküliség szabadsága, nem lehet ajánlani a QC30-at. Arra ott vannak a vezeték nélküli sportfülhallgatók, mint amilyeneket például a Bose is gyárt. Visszatérve a termék adottságaira, a hangminőség vezeték nélküli viszonylatban jónak mondható, etéren a Bose nem okoz csalódást. Az aktív zajzár is egy olyan dolog, amiben ők élen járnak, a legjobbak között vannak manapság, már egy jó ideje. Viszont vannak ennek furcsaságai, mint például, hogy ha teljesen levesszük az aktív zajzárat, akkor egy susogó zaj keletkezik, amitől sehogy sem lehet megszabadulni, holott elvileg akkor nem kéne, hogy szóljon az elektronika. Tehát ezek ilyen furcsaságok. Utóbbinál fogva mi egyébként alapból mindig maxon hagytuk az aktív zajzárat, mert akkor biztosan minden környezeti basszust kiszorított a rendszer. A termékről tehát egy vegyes kép alakult ki bennünk, nyilvánvaló, hogy a vezeték nélküli fülhallgatóknak úgy általában, illetve ezeknek a nyakpántos rendszereknek is vannak olyan sajátosságaik, amiken a gyártóknak még csiszolgatni kell, mint ahogy amikor például az autók újdonságnak számítottak, azok sem voltak tökéletesek, nagyon sok idő kellett ahhoz, hogy fejlődjenek egy bizonyos szintig, és ez is egy új kategória, aminek még fejlődnie kell, és lehet, hogy nem ez a legjobb fülhallgató, és lehet, hogy drágább valódi értékéhez képest, amivel egyébként valahol azért mi is egyet tudunk érteni, hiszen 100 000 forintért már inkább vezeték nélküli fejhallgatóra számítana az ember, ami aztán tényleg megad egy olyan szintű komfortot és prémium érzetet, amit elvár tőle az ember. Ettől függetlenül ez egy fontos lépés a Bose részéről, és az, hogy kinek mennyire jön be, azt ti, olvasók, illetve leendő tulajdonosok el tudjátok dönteni a saját személyes kipróbálásátok során. Hogyha van esetleg a termékkel kapcsolatban kérdésetek vagy észrevételetek, akkor írjatok kommentet, hiszen minden hozzászólás segíti a munkánkat, illetve ha még nem tettétek, akkor kövessetek minket Facebookon, és iratkozzatok fel YouTube csatornánkra. Köszönjük a figyelmet, sziasztok!